Sziasztok! Ez egy motoros videó lenne, amit mondtam, hogy lesz is. Na, igen. Akkor fogok itt nektek farolni, meg stb. Na itt is lennénk, gyerekek! Kezd! Menj oda, Léci! Oda! Sziasztok! Ez a videó véget ért volna, és igen, ennyi lett volna, és ez még ugye csak az első része, de lesz második része. Aki fölvette, Ódor Lackó.